Sziasztok! A mai videónk a zsebbikáról fog szólni. Kibontam a dobozt, megnézzük, hogy miket tartalmaz, miket írnak róla, és utána megnézzük, hogy hogy indítja be a lemerült akkumulátort, és hogy indul el tőle az autó. Akkor nézzük magát a dobozt. Maga a doboz nem nagyobb, mint egy telefonnak a doboza. Igazából itt kívül is rá vannak írva a dolgok, többféle nyelven, és ennél például itt hátul magyarul is rajta van. Akkor ki is bontjuk a dobozt. Akkor először találkozunk egy kis használati útmutatóval, ami egyből a magyarral kezdődik. Az első dolog, amivel találkozunk, hogy ez egy mini indítás rásegítő, és maximum 2 literes benzinüzemű gépjárművek részére. Erre ajánlják. Hát dízelre nem tudom, hogy van, de ez például benzinre írja, nekem benzines is az autóm. Akkor itt van egyéb leírás, és akkor itt van maga a készülék, ami tényleg nem nagyobb, mint egy mobiltelefon. Kis szép. Mint egy mobiltelefon. De nézzük, hogy mit tartalmaz még maga a doboz. És akkor ebben vannak benne az egyéb kellékek. Ez maga a töltőkábel, hogyha hálózatról tölteni szeretnéd, de ha jól látom, igen, van hozzá egy szivargyújtós vég is, és ezzel akár az autóban is tudod tölteni. Ahogy haladsz, töltheted föl. Úgyhogy abban a szempontból nagyon jó. És itt ehhez a végéhez van ez. És akkor így tudod tölteni, vagy szivargyújtóról, vagy pedig egy hálózati úton. Jó, akkor ezt tartalmazza, és akkor itt van egy nagyobb elosztású, többfajta véggel, mert akkor ezt tudod ide bedugni, és akkor amilyen telefonod van, vagy cuccosod, itt van 3 lehetőséged, és ezeket tudod tölteni ezzel. És akkor most jöjjön a fő, ami miatt én vettem is ezt a dolgot. Itt van a pozitív és a negatívhoz csatlakozó, és itt külön jelöli is, ott rajta is van egy autó, hogy oda kell bedugni. És annyiból jó az egész, nem tudod elrontani, mivel ennél kerek, itt is kerek, itt kicsit le van csapva a vége ennek is, úgyhogy csak jól tudod bedugni, fordítva semmiképpen sem tudod. Jó, be is van dugva, és a leírás alapján először a pozitívat, utána pedig a negatívot kell rátenni az akkumulátornak a sarujjaira.
Igazából, ha csak ezt szeretnéd használni, simán elfér a kesztyűtartóba, úgyhogy nagyon jól jöhet egy váratlan helyzetben, hogyha nem indul az autód. De akkor nézzük is kicsit jobban meg ezt a dolgot. Jól van, akkor ezt most kihúzzuk arra az időre. Ezt visszanyomjuk. És itt amúgy, ez itt egy lámpa, kis ledes. Szóval, hogyha sötétben oldódik olyan, hogy fel kéne, és be kéne indítanod az autót ennek a segítségével, akkor ez világít, és segít neked abban, hogy lássál is. És akkor itt vannak a gombok, ott van, hogy on-off, a tolósat föl kell helyezni az on állásba, és utána az alsó kerekgomb megnyomásával tudjuk beindítani a dolgot. Itt látható az a kis 4 jelzőpont, és azt fogja mutatni nekünk, hogy mekkora a töltöttsége. De elvileg a lámpa is be fog kapcsolni. Igen, bekapcsolt a lámpa is hozzá. Ez elég erősen világít. Ez több funkciós. Ilyen vibráló. Meg ilyen. És akkor így jelzi, hogy mekkora a töltöttsége. Ha mind a 4 kéken világít, akkor 100%-on van, ha 3, akkor 75%-on, ha 2, akkor 50%-on, és hogyha 1, akkor 25%-on van a töltöttsége. Na, és egy kis plusz információ, amit elárulok nektek, így hirtelenjében, az pedig ilyen kérdések, amiket itt a gyakori kérdések alatt felsorol maga a kiskönyve, hogy hány alkalommal tudod esetleg mondjuk a telefonodat föltölteni ezzel. Erre azt írja, hogy egy töltéssel 3 alkalommal tudod feltölteni a telefonodat. Nagyjából 1 óra alatt tölti fel a telefont. És van egy fontosabb kérdés, hogy hány alkalommal tudsz beindítani vele egy autót. Hogyha föl van töltve 100%-ra, akkor nagyjából 20 alkalommal tudsz beindítani egy autót vele. Legalábbis itt a leírás azt tartalmazza. Egy másik fontos kérdés, hogy mennyi ideig tárolja az energiát. Itt a leírásban azt írja, hogy kb. 3 hónapig tudja tárolni, de hogyha 3 hónapig nem használod, akkor 3 hónap után azért rá kell tölteni. De igazából nem is rabolnám az idejét senkinek, még annyit hozzátennék a dologhoz, hogy a gépjármű indításnál azt írja, hogy legalább 75% kapacitáson legyen a kis zsebbika a jó indításhoz, illetve hogyha rajta van már a pozitív és a negatív sarun a piros, illetve a fekete kábel, akkor indítsuk el a gépjárműt. Ha nem indul be, akkor várjunk 30 másodpercet, és utána próbáljuk el újból elindítani. Illetve, hogyha elindult a gépjármű, 30 másodpercen belül távolítsuk el a kis zsebbikát az aksikról, és az aksiról, és ezt úgy kövesd el, hogy először a kis zsebbikából, hogy innen a zsebbikából húzd ezt ki, tedd félre, és utána vedd le a sarokról. Szóval most menjünk és nézzük meg, hogy hogy működik ez a valóságban. Na, úgy lemegöltünk, hogy még az óra is lenullázódott, meg a napi kilométer számláló is, és akkor most bevetjük a kis ketyerénket, hogy mennyire fogunk beindulni. Bízunk benne, hogy segíteni fog. Úgyhogy most azt nézzük meg.
És be is indult. Na, hölgyek, urak, a nulláról beindította, úgyhogy nagyon jó kis cucc ez. Végül is, ja, második indításra elindította az autót. Most járatjuk, megyünk egy néhány kört, hogy kicsit visszatöltsön az aksiba, és akkor utána tudjuk letenni az autót. Akkor ennyi lett volna ez a videó, a következő videóban találkozunk, aztán, hogy még mi lesz a következő, azt nem tudom, de biztos jó lesz. Sziasztok!